Már egyszer korábban feldolgoztam egy videóban a legidegesítőbb játékmechanikákat, amivel már biztosan mindannyian találkoztatok és idegesített titeket, de azt hiszem így 2 év távlatából eljött az ideje, hogy folytassuk a témát. Már beszéltünk az olyanokról, mint a kötelező kísérgetős küldetések, meg az átugorhatatlan bejátszások, de ma az Unibet támogatásával következzen újabb 10 idegesítő, idegörlő hülyeség a játékokból. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Az egyik kedvenc youtuberem volt egy időben I Hate Everything, akinek a nevéből is adódóan többnyire az elégedetlenkedéséről szólt a csatorna, és minden videója elején ott volt egy rövid figyelmeztetés, hogy ez csak az én személyes véleményem és nem kell úgy felháborodni. Kezdek úgy lenni vele, hogy én is kiírom a videók elejére, de a másik meg az, hogy ugye tudjátok srácok, hogy ez egy ilyen humoros csatorna, szóval azért szeretem a játékokat, meg a videójátékokat, de ezeket a játékokat is szeretem, amikről beszélek, csak olyan vicces kiakadni rajtuk egy kicsit, mert vannak olyan dolgok, amik úgy idegesítenek. Na, ha valaki nem tudta volna, akkor ilyen szemmel nézzétek, oké? Na, lootolós játékok. Szeretjük őket, ugye? Én személy szerint imádom. Amikor bemész a Falloutban, meg a Skyrimben mindenféle helyekre is 600 millió kis csetreszt össze lehet szedni itt meg ott, ugye ez nem is feltétlenül elsősorban azért van, hogy ezek mind hasznos vagy értékes dolgok legyenek, hanem kicsit az említett játékokban a motor velejárója. Ha akarod, hogy fizikája legyen a tárgyaknak és lehessen interaktálni velük, és le lehessen verni őket a bolt pultjáról, akkor azoknak külön itemeknek kell lenniük, hogy ez működjön. És persze az egész szerepjátékos immerziót is erősítik. Egy rendes asztali szerepjátékban nincs határa annak, hogy milyen tárgyakat szedhetsz össze és milyen ügyes megoldásokat találhatsz ki velük, persze amennyiben a kalandmester engedélyezi. És nyilván ezek miatt ikonikussá vált a Bethesda ezekről a gyűjtögetős játékokról, ahol összeszedhetsz annyiféle szemetet, amit csak akarsz, és ezek egy része amúgy értékes annyira, hogy eladhassd boltosoknak, egy része meg értékes abból a szempontból, hogy minden játékban van valami kis saját helyed, házad, falud, űrhajót, amit kidekorálhatsz velük. Tök jó, de hol van az idegörlő rész? Nos, ott, hogy ha már ennyire arról szól a játék, hogy viszel magaddal 6 millió cuccot, és ezeket folyton szállítgatod, és nyilvánvalóan mindenki így játszik, meg ugye vannak a játékban fontos dolgok, amiket magaddal viszel, fegyverek, páncélok, stb., akkor miért ilyen alacsony a cipelhető súly? Hányszor van olyan ezekben a játékokban, hogy harc közben látsz egy kis lőszert, felvennéd, és a karaktered nem tud mozogni, mert hirtelen túl sok a súly, és aztán át kell kutakodod a menüket, hogy melyik szemét tárgya az, ami váratlan módon az erőt felét elviszi a cipeléssel, és el lehetne dobni. Mert mint oké, értem, hogy kell valami korlát arra, hogy mennyi mindent vihetsz magaddal, mert különben túl könnyű lenne a játék, de amúgy sok problémát nem oldana meg úgy igazából a cipelhető súly mértékének a növelése. Az egyetlen dolog, amin változtatna, hogy több szemetet vihetnél magaddal, amit ezen a ponton úgy is megtehetsz, mert mindenki el fogja dobálni a cuccait, hogy lőszert vigyen magával, csak ezzel azt éri el a fejlesztő, hogy az emberek nem fognak úgy gyűjtögetni többet, ami pedig amúgy élvezetes része a játéknak. Szóval ha már van egy ilyen tök jó funkció, és össze lehet szedni minden szart, akkor nem lehetne, hogy egy kicsit többet vigyek magammal, és ne kelljen lépten nyomon a hátizsákban turkálni, hogy tudjak szaladni? Amikor egy játékfejlesztő stúdió fejleszt egy nagy triplás játékot, aminek nem lesz platform exkluzivitása, akkor úgy bár sokszor 3 játékot fejlesztenek, egyet PlayStation-re, egyet Xbox-ra és egyet PC-re. Jó, oké, most már pár éve ez nem igaz, mert igazából a Xbox és a PC szinte ekvivalens platformok operációs rendszer szempontjából, de akkor is. Egy fontos különbség van a 2 platform között, amit nyilvánvalóan nem kell magyarázni, hogy mivel fogják irányítani a játékosok. És bizony itt a fejlesztőnek kell egy komoly döntést hoznia, hogy mi lesz az elsődleges irányítási mód. Mit tekintenek ők alapnak, és melyik lesz a másik, amire majd átportolják. És nyilvánvalóan látszik a játékokon sokszor, hogy melyiket kell inkább egérrel és billentyűzettel játszani, és melyiket sokkal kényelmesebb kontrollerrel. Viszont ehhez az is hozzátartozik, hogy az utóbbi években már egyre jobb és jobb a helyzet, és csökken a különbség a 2 irányítási mód között, és egy csomó új AAA-s, külső nézetes kalandjátékot már tényleg bármelyik módon kényelmesen végigjátszhatod. Akkor mégis, miért nem tudják a fejlesztők eldönteni, hogy irányítsam a menüt? Miért kell a kontroller joystickjeivel egy kurzort irányítanom? Miért nem lehet nyilakkal meg hátsó gombokkal lépdelni egy menüben, ha már egyszer kontrollerrel irányítom? És PC-n miért van egy csomó olyan játék, ami főleg ilyen vezetős játékok, ahol a menüben a billentyűzettel kell lépdelnem a hülye menüpontok között, pedig ott van az egér a kezemben, amivel simán kattintgathatnék? Apróság? Igen, tudom, de akkor is nagyon idegesítő tud lenni, hogyha a menü irányítása valamiért csak az egyik módra van korlátozva. Már az előző részben beszéltem az átugorhatatlan vagy megállíthatatlan bejátszásokról. Oké, ezt értjük. De van egy másik hülye idegesítő része a bejátszásoknak, amit valamiért sok játék csinál. Amikor van 2 külön bejátszás, és a 2 között megkapod az irányítást, de hogy így igazából nincsen gameplay, csak annyi, hogy sétálj át innen-oda.
akkor miért nem lehetett egybejátszás az egész? Miért kellett közbeszakítani kis szaladgálással? A legjobb például a Death Stranding befejezése, amikor elérsz a játék végére, onnantól kezdve egy olyan kb. 2 órás bejátszás parádéra kell felkészülnöd, de közben vannak persze rövid részek, ahol neked kell egy kicsit sétálni vagy szaladni, de az idő nagy részében Amelie dumál hozzád és 2 órában elmagyarázza a játékot. Azt gondolom, hogy oké, ez egy sztori játék. Kojima szeretne filmeket csinálni, legyen 2 óra, oké. De akkor az legyen egy 2 órás film, az nem interakció, ahol szaladgálok egy kicsit. Vagy mondjuk egy csomó játék ilyen kezdeti tutoriál szekciója van, ahol körbe kell szaladgálnod egy helyen, ahol amúgy nem fogsz sokat szaladgálni, és meghallgatni egy csomó bejátszást NPC-kkel. Ezt miért nem lehetett így egyberakni és így kivágni ezt, amikor csak szaladgálok? A szerepjátékokat sokan szeretik, én is. Én abszolút az asztali szerepjátékokon nevelkedtem már, azelőtt is, hogy számítógépen játszottam volna őket. Bár eredendően amúgy a szerepjátékokhoz nem kéne, hogy kapcsolódjon, de az évek során szorosan összefort velük a fejlődés logikája. Nyilván van egy ilyen görög mitológiából eredő dolog, hogy a hős a történet során egyre csak fejlődik. Amikor Gary Gygaxék annól összerakták a Dungeons and Dragons-t, kitalálták, hogy ennek lehetne a játékban a szintlépés a megfelelője. Szintet lépsz, egyre erősebb vagy, és olyan kihívások, amik korábban nehezek voltak, most már leküzdhetőek. Amikor a videójátékokban kezdtek el szerepjátékokat csinálni, jött ugyanez a logika. Csak mivel ugye a játékokat amúgy is a számok uralták, ott könnyebb volt ezt megvalósítani. Szintet lépsz, és akkor mondjuk 10%-kal nagyobbat ütsz, meg 10%-kal nagyobb a HP-d, meg aztán fejlődéskor választhatsz is, hogy melyik mutatód legyen a nagyobb. Ezekből kialakultak ezek a Number Go Up szimulátorok, ahogy sokan nevezik az MMORPG-ket, ahol már az egész játék másról sem szól, csak hogy időt töltesz repetitív feladatokkal, hogy növekedjenek a számok. És félreértés ne esik, ezzel semmi bajom. Én is néha szeretek elmerülni az ilyen számnövelő szimulátorokban, mert tényleg van benne valami mentálisan simogató. Na de, ami az igazán idegörlő, akkor minden játékba kötelező módon bepakolják ezeket a százalékolós mindenféle elemeket. Egy WoW-ban, egy Skyrimben vagy egy Diablo-ban persze, hogy a játék fontos része a számolgatás, hogy 5%-kal nagyobbat sebző perk megszerzése. De mi keresni valója van egy ilyennek a Call of Duty-ban? Miért kell egy komplett guide ahhoz, hogy hogyan rakom össze a fegyvereimet, és ilyen százalékos, ilyen-olyan statisztikai javítók és kiegészítők, amikhez kell egy csomót grindolni, hogy meglegyen? Teljesen jól működött a COD 1-ben, hogy a meccs elején kiválasztod melyik fegyver, van amivel messziről lehet durrogtatni, van amivel közelről ilyen ratatatata, van amin van távcső, és akkor mesterlövész vagy. Most meg vannak olyan youtuberek, akik abból élnek meg, hogy loadout guide-okat csinálnak a puffogtatós játékhoz. Igen, én egy millennial FPS játékos vagyok, kövezzetek meg, de utálom, amikor ilyen százalékos pepecselgetést kell csinálnom egy olyan játékban, ahol semmi értelme nincs ezeknek az RPG elemeknek, és csak az időt húzzák vele. Adjatok a kezembe egy puskát, és hadd lövöldözök. Ennyi. És ha már itt tartunk, ez a következő idegörlő hülyeség egy kicsit kapcsolódik az előzőhöz, vagy legalábbis emiatt van. Amikor jön egy játéknak a folytatása, ahol ugyanazt a karaktert folytatod, akit az előző részben kimaxoltál, és mégis a második rész elejére valahogy elfelejti a képességeit. Lásd, God of War, Ragnarök. Az első részt eltöltöd azzal, hogy ilyen mindenféle random hülyeség abilityket unlockolsz, meg kis tárgyakat kovácsoltasz, meg ilyenek, közben ugye tapasztalati pontokat szerzel, szinteket lépsz, egyre ügyesebb leszel, képességek. Aztán jön a következő rész, ami 3 évvel később veszi fel a fonalat, erre a háború istene elfelejti a képességeit. Miért? Hogy? És az a legidegörlőbb ebben, hogy amúgy ez az egész azért van egyáltalán, mert az első részt telepokolták ilyen kis bullshit, képességnövelő, ilyen-olyan százalékos hülyeségekkel, hogy úgy érezd, hogy fejlődsz, pedig amúgy szerintem eleve az első részben sem lett volna szükség ilyesmikre. Ez Kratos, a háború istene. Szétcsapja az ellenfeleket és kész. Van a játéknak amúgy egy jó kombórendszere, jó a harcrendszer, te mint játékos egyre ügyesebb leszel, nem kellenek ezek az ide nem illő RPG szintlépős hülyeségek, és akkor nincs ez a narratív fennakadás a második rész elején sem. Mondhatnánk, hogy a live service vagy a folyton online véget nem érő játékok is egy idegörlő játék hülyeségek, de az inkább egy olyan jelenség, amit most márciusban inkább majd egy komplett videót érdemel, nem csak rossz van bennük. Viszont van egy olyan részük, ami elképesztően idegesítő, egészen olyannyira, hogy konkrétan már van olyan ország, ami tiltja is a napi bejelentkezős jutalmak. Amikor pusztán azért, hogy belépsz a játékba, kapsz valami kis jutalmat. Nem,
Nem akarok semmit kapni azért, hogy csak belépek. Nem akarom azt, hogy a játék kényszerítsen arra, hogy nem engedhetem el, hogy nem hagyhatok ki egyetlen napot sem, mert különben lemaradok majd a 70. napnál lévő, nem tudom mi van, olyan nagy epikus jutalomról. A napi questek azok legalább csak lehetőségként vannak ott, hogyha kihagyod, holnap is lesz quest, de abszolút átérzem amúgy, hogy sokaknak az sem okés. De ez a mindennapi kötelező bejelentkezés a jutalmakért, ez tipikusan egy olyan dolog, ami nem játék, és nem kéne, hogy a játék ilyenekkel operáljon. Ha jutalmat kapok, akkor csináljak is érte valamit, ha csak bejelentkeztem, és azért kapom, az elrontja az élményt. De azért persze olyan is van, amikor a játékok csak az idődet akarják húzni a tevékenységekkel is. Tudod, melyikre gondolok, amikor van valami totál repetitív feladat, és akkor azt fogod, és 500-szor meg kell csinálnod, és aztán majd kapsz érte valamit, aminek nincs is olyan sok értelme. Vegyük például az Assassin's Creed Valhallát. A játék bázisépítős részeként építhetsz egy vadászkunyhót, aminek egyik legfőbb része, hogy mindenféle mini-questeket adnak, amiben random állat alkatrészeket kell visszavinnünk nekik, és ezért kapunk ilyen elhanyagolható jutalmakat. Ha az összeset megcsinálod, ami azért lássuk be masszív erőfeszítés, repetitíven kell vadászgatnunk folyamatosan állatokat, ami eleve nem a legérdekesebb része a játéknak, és akkor kapsz egy vadászíjat. Oké, ez pont a magyar vadászíj, ami egy magyar játékosnak lehet, hogy extra, de ez nem is a legjobb íj a játékban. Van egy sokkal jobb íj, amit egy rejtély megoldásával sokkal gyorsabban meg lehet szerezni, és minden szempontból jobban fog segíteni a játékban. És vannak streamerek, akik grindolják ezt az íjat, és már ők is érzik, hogy olyan iszonyú unalmas ennek az íjnak a grindolása, hogy inkább streamen kívül csinálják, mert elveszítenék a nézőiket. Mi értelme van akkor ilyen házi feladatra küldeni a játékost, ami nem is élvezetes, csak végig magában hordozza az ígéretet, hogy kapsz majd valami extrát a végén. Hasonló példa az ilyen gyűjtögetős hülyeségek a játékokban, amikor a Breath of the Wild-ban össze kell gyűjtened 900, igen, jól hallottad, 900 ilyen kis cuki kis korok ízét, és a végén a jutalmad egy arany kaki. Igen. Elcsesztél egy rakás időt azzal, hogy összegyűjtsd mindet, és semmi értelme nem volt, azon túl, hogy elmondhatod magadról, hogy összegyűjtötted. Miért nem lehet valami értelmesebbre cserélni az ilyen random gyűjtögetős miniquesteket, vagy legalább a jutalmat értük? A következő pont pedig inkább kifejezetten a játékok sztoriára vonatkozik, és tagadhatatlan, hogy éppen miatt nem csak a játékokra igaz, hanem rengeteg filmre vagy könyvre is, de ez az amnéziás főhős. Ha még egy játékot kell úgy kezdenem, hogy a fejlesztők túl lusták voltak kitalálni és prezentálni a főhős előtörténetét, vagy azt hitték, hogy ettől immerzívebb lesz, és emiatt egy amnéziás valakit találtak ki, akkor tényleg bezárom a játékot ott, ahol van. Külön pluszpont, amikor igazából csak azért amnéziás a főhős, mert igazából kiderül, hogy ő végig a gonosz volt a sztoriban, csak ezt egy hatalmas fordulatban akarják prezentálni nekünk, lásd KOTOR, Black Ops, stb. Rengeteg játék meg tudja oldani jól ezt a helyzetet. A főhős, aki fölött átveszed az irányítást, már egy megalapozott valaki ebben a világban, mondjuk Shepard a Mass Effectben. De mégis van lehetőséget kvázi befolyásolni a múltját azzal, hogy miket válaszolsz a különböző karakterekkel való interakcióban. Emlékszem, ez volt az a játék, ahol a legjobban éreztem azt, hogy egy igazi világban egy igazi karaktert irányítok, és közben személyre is szabom, miközben ez nincs túlságosan lenyomva a torkomon. Hányszor fordul elő a játékokban, hogy a fejlesztők rájönnek arra a narratív igényre, hogy kell valami nagy tét a sztoriba, szóval már az első pillanatban bemutatnak valami világ elpusztítására képes dolgot, amit neked kell megállítanod, de aztán ki kéne tölteni a játék menet idejét, szóval miközben valami orbitális katasztrófa lebeg mindenki feje fölött, az NPC-k random kis szívességekre küldik a főhőst. Könyörgöm, épp meg akarom menteni a világot attól, hogy belezuhanjon egy hold a sziget közepébe. Tényleg ez a legjobb pillanat arra, hogy a random rohangálós kis feladatokat adjanak nekem? Ha valamire szükségem van a világ vége megállításához, ahhoz nem lenne elég szimplán az a tény, hogy ezt elmondom nekik? Képzeld már el, hogy egy meteor közelít a Föld felé, és a világ legjobb űrhajósainak pont arra a kis nyakláncra lenne szükségük, amit a nagymamától kaptál, mert ez igazából valami varázskristály. Ha ide jönnek, és a legegyszerűbben elmagyaráznák a sztorit, de azt mondanám nekik, hogy oké, megkaphatjátok, de hozzatok nekem előbb tejet a boltból. Nem, odaadod nekik, mert ezen múlik több millió ember élete, és ez a pillanat nem megfelelő ilyen kérésekre. És az első helyre egy olyan komoly problémát akarok felhozni, ami nem, ez sem annyira komoly, de azért azt hiszem, ez nagyobb gond. Crafting rendszer olyan játékokban, ahol erre az ég egyatt a világon semmi szükség nincs. A craftingnak nyilván helye van olyan játékokban, ahol ez valami központi része a játékmenetnek, jellemzően mondjuk egy survival játékban. A Minecraftban nyilván egy kifejezetten jó crafting rendszer van, főleg régen, amikor nem voltak receptek a játékban, hanem tényleg neked kellett felderíteni, meg persze online wikikből kiolvasni, mit hogyan kell csinálni. Nyilván fontos a crafting rendszer akkor is, hogyha valahogy a játék lóreához szorosan kapcsolódik.
A Witcher világának fontos része, hogy a Witcherek mindenféle főzeteket készítenek, hogy a szörnyeket azok segítségével le tudják győzni. Kifejezetten furcsa is lenne, hogyha a Witcher videójátékokban ez nem lenne benne. De egy ideje a crafting rendszerek olyannak tűnnek, mintha a fejlesztők egy ilyen kötelező checkboxként néznék, hogy mi kell a játékokba, és ezt ki akarják pipálni, akkor is, ha semmi értelme nincs ott, és csak fölöslegesen extra körökkel terheli a játékost. Például, és tudom, hogy sokan felhúzzák majd magukat ezen, de a From Software játékok tök jól megvoltak crafting nélkül az Elden Ring előtt. Tényleg nem teljesen látom az értelmét annak, hogy ahelyett, hogy kész tárgyakat gyűjthetnél össze szörnyektől meg ládákból, ahelyett most alapanyagokat gyűjthetsz, és azokból még craftolnod kell. Ez konkrétan csak fölösleges időhúzás. Ugyanez a Far Cry játékokkal. Tök jól meglennének a Far Cry játékok azzal, hogy csak gyűjtögeted a lőszert meg a robbanóanyagokat. Miért kell alapanyagokat gyűjtögetnem, és aztán azokból megcsinálnom a robbanóanyagokat? Fölösleges komplikáció, amire bizonyos játékoknak egyszerűen nincs szüksége. Ez nem egy survival játék, ez nem egy Ark, nem egy MMO, ahol pénzt csinálhatsz a craftolással. Ezek single player játékok, amik... Jó, oké, az Elden Ring egy RPG, és abban van hagyománya ennek, de a Far Cry? Jó, lenyugszom, nem kell aggódni. Ez csak egy ilyen kis vicces jelcelődés, komolyan ezt az elejére meg a végére is hozzá kell tennem, mert amúgy felszoktak egyesek háborodni a kommentekben, de szóval ha beleillitek magatokat ti is ebbe a helyzetbe, mik ezek közül, amit titeket a legjobban idegesít? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk róla a Discord szerunkon. Azért is érdemes ide csatlakozni, mert itt sosem maradtok le a legújabb hírekről a csatornával kapcsolatban, meg hogy például mikor kezdődnek a keddi csütörtöki streamek, amikor már igen rendszeresen keddi csütörtökiek, úgyhogy ezeket is érdemes figyelni. Mint mindig, most is sokat segít, ha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek itt-ott TikTokon, Threadsen, Instán, mit tudom én, várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.